Dombóváron megtartották a város önkormányzatának soron következő testületi ülését, ahol számos döntés meghozatala mellett az egyik legfontosabb, hogy sikerült elfogadni a város 2022-es évi költségvetését. Nem minden évben van ilyen szerencsés helyzetben önkormányzat, hogy az állati szerinti kötelező beterjesztési időpontra esően, azaz február 15-ig beterjesztéssel is fogadja. Hiszem, hogy a 2021-es, 2022-es év szintén hasonló lesz, hiszen 21-ben már olyan költségvetés egyensúlyát tudtunk gazdálkodni, amelyről 19-ben még csak álmodoztunk, 20-ban küzdöttünk érte, de 21-ben megteremtődött a feltétel rendszere, hogy ez egy kiegyensúlyozott, előre jó kiszámítható költségvetés legyen. Az előre meghatározott helyi adók azok a bevételek az önkormányzat számára, amiből a város szabadon tud gazdálkodni, az állami normatívával nem finanszírozott feladatokat tudja megvalósítani. A határidőre fizető állampolgárok és vállalkozások nagyon fontosak a város számára. Már többször nyilatkoztam, hogy a 200 millió forintos folyószámla hitel csak egy biztonsági tartalék, hiszen 2021-ben egy forintot nem vettünk ebből igénybe. Remélem, hogy évközben még olyan pályázati forrásokat is be tudunk vonni, hogy a mostani elképzeléseinket beruházások tekintetében túl tudjuk szárnyalni. A városvezetés bízik benne, hogy a 2022-es év is sikeres lesz majd a település számára.